Bell, jingle bell, tudu. Figyelj már ide, nem hiszed el anyukám. Ja, meggyulladok te. Te képzeld el, van egy ilyen, ez a rókás kabátom, tudod, a vörös rókás, ez a vörös róka hadműveletes kabátom. Figyelj, meggyulladok benne. Te drága nagyanyámnak a nagynénye mondta mindig, Judit, a kályhát vegyük föl, nagyon hideg van. És akkor fölvett egy ilyen tiszta gyapjukönt, és ez meg a rókás, nem tudom kimondani, milyen megmutatom. Izéje, itt ez. Megismered? Hallod? Olyan meleg, olyan te még a zsebbe is így tollal van béled. Most mostam ki, na megjött a pupozgép. Pupoz, anyukám. Olyan mosázban voltam, adagoltam, amit akarol. Na, azt megfogom. Na, ma veled fogok mosni. Te ma olyan mosázban leszel, te a öreg. Hozok neked még nohdácu valamit, majd te figyel el. De most millió az ügy, rongyolok a Benzihez. Meg a követő rajongó, Sporti Cilla, az már Sporti Cilla, már itt vagyok a gépen, érted, a GoActive-ba nyomom, mert egy sportolok. Megőrülsz, mert várom ide a Benjamint, hát az még sehol. Érted? Ja, mert Mikulásozunk, Mikulás ünnepség van, én már készültem, érted az idáta. Mondom, mutatom neked, hogy mit fog kapni a Benji. Aufájára. Kérlek szépen. Ezt a pupozkart kötőt fogom most neki átadni, hogy reméljük jó rá, érted? Tudja a fenát, ez anyukám nagy cula az is. Te, várja majd, olyan gyúrás megy itt az orrom előtt, hogy nem tud elképzelni. Ugye? Na, már érkezik, várjál. Drága követő rajongó, Sporti Cilla, az már Sporti Cilla, már itt vagyok a gépen, érted? A GoActive-ba nyomom, mert egy sportolok. Megőrülsz, mert várom ide a Benjamint, hát az még sehol. Érted? Ja, mert Mikulásozunk, Mikulás ünnepség van, én már készültem, érted az idáta. Mondom, mutatom neked, hogy mit fog kapni a Benji. Aufájára. Kérlek szépen, ezt a pupozkart kötőt fogom most neki átadni, hogy reméljük jó rá, érted? Tudja a fenát, ez anyukám nagy cula az is. Te, várja majd, olyan gyúrás megy itt az orrom előtt, hogy nem tud elképzelni. Ugye? Na, már érkezik, várjál. Oda néz. Télapó itt van. Jaj, Benji. Télapó itt van. Hú, azt hittem, hogy beöltözöl Mikulásnak. Tudod, hogy te hozod a kis sapkámat. Én vagyok az apukásom. Benji. Télapó itt van. Hú. Hát? Ne, nem kellett volna. Valamivel el akarlak bűvölni most már így 3-4 év után. Miért akarnál te ilyet tenni? Te, megint be van lőve a hajad, hát, tudod, hogy beled is mekkora. Mindig igyekszem. Jó nézze. Na, mondd meg, hogy tetszik-e. Na. Szerintem stílusod. Az igen. Monaco-ból. Monte Carlo-ból. Ez lesz a kis zéstrizik. Hát ő, annak is, mindjárt föllököm, várjál. Ez bővítés? Várjál, már megállok, mert már úgy órák óta itt vagyok ezen a gépén. Ne rezumálj. Mindjárt. Fogjad? Várjál, főlököm. Na várjál. Akkor most én vagyok a kamerás. Igen. Na várjál, mert ez... Csak finoman. Ez pont jó, de várjál, mert van egy izé, ezt nézd meg. Itt egy alkatrész. Kit akarja az acskó? Kupi van. Ez a fejét. Csak a fejét nézzétek közelről. Nyugodjál már. Én nyugodt vagyok. Benji, berakom a bütyköt. Igen, a bütyök. Jó. Nem jól tettem be a bütyköt. Nem jól tetted be a bütyköt. Várjál, most jó lesz. Na gyere, találjuk el azt a bütyköt. Hát de nem olyan jó a lyukérzékem, tudod? Most nézzek most. Húha, erre nem reagálunk. Igen. Csak ne reagálgassál, lereagálgattól. És már menni is fog, ott is van. Yeah. Benji, nézd. Itt vagyok. Nézd meg, és megy, és nézd meg, hogy matchingel. Annyira tudom, hogy mi áll jól neked. Ugye? Egyébként. Köszönöm. Annyira nézek. Ez stric is. És a méret is jó. Kiváló. Hát nagyon szépen köszönöm. Ez volt a puttonyomba. Ez volt a Mikulás puttonyába. Nagyhány. Boldog Mikulás, Benji, te! Boldog Mikulás!
Mikhail, hova ment súlyér? Hát itt vannak a súlyok. Megjöttem. De itt vannak a súlyaim, Benjamin. Szerintem ne nevettessük ki magunkat. Mit? Ez nekem biceps. Ez bic, ez nekem bic. Nem ezzel szoktál. Nem, ez váll. Ez jó, nekem az váll. Az az oldalemelés. De a Goaktívban új súlyok, ilyen macsó súlyok jöttek. Látod, új padok, új. Új, oda nézd, a padokat is. Na, ez a kanit nem tudom mutatni neked, csak ennyi. Jézusom, ennyi. Bocs, bocs. Ennyi, de nézd meg, ez. Új, tej, vadi új súlyok vannak a Goaktívban. Ez igen, Benji. Végre tudok normálisan edzeni. Végre vannak. Végre nekem is megjöttek a 30 kilósaim. Tricepsre, triceps, biceps, érted? Hát végre tudok edzeni. Uh-huh. Ez hányas? 35. Jó, az jó lesz várra nekem, tudod? Uh-huh. Bodrász üzlet. Hogy van tovább, Danikel? Fletyka hangos. Női csacsogás, locsogás. Sose tudjuk a szövegét nézni. Gedeon bácsi a nők bálványát. Tötterörötötte. Sose tanulom meg a szöveget. Nézzek, de nem Gedeon bácsi, nem, néz ki rosszul. Úgynevezett édesapa, és a kalapon egy kakas van. Ha befordulnál, Danikám, Gedeonom. Gedeon bácsi a nők. Én meg milyen jól nézek ki, nekem meg tarajomban. Pif anyukám. Halál szép ülök. Nézd oda, ragyog a Dani. Követő rajongó, Fashionös Attila, nem tudod elképzelni, halál divatban vagyok, érted? Te, majd erről beszélünk egy mondatot, de most egészen mást akarok mondani, mert teljes őrületbe rohanok, érted? Mert megyek az Etele plázába, tudod? Na most a következőt kell tudnod az Etele plázáról, érted? Hogy Buda Fashion központja, pupos, de várjál már, tartsd már a vonalat, mutatom, hogy hol vagyok, jó? Még a kocsiban nyugodjál le. Itt ez az Etele pláza. Halál előkelő. Na, Pupos Life, egy fitness, köszöntem, nézd meg, az is van. Müller van, minden van benne, hát halál jól néz ki. Most gyorsan berongyolok, mert teljes fashionbe vagyok, megöltözök, érted? Te, ez, egyébként Budának ez az egyik legnagyobb fashion központja. Ezt is majd meg lehet belülről, gyönyörű. Hát, tudod, én itt anyukám a Kozmót dedikáltam, jól nézel ki. Anyukám, már robbanok be, nézzek. Itt el is kapom. Jaj, várjál, ott a liftet fel kell kapni. Ó, anya úristen. Na, aránylift, az már becsukod. Na, anyukám, már Müllerbe vagyok. Várjál már, na, anyukám, elrabolták a liftet. Nézzek, Zara, Pick and Kloppenburg, Bershka, Pull&Bear, minden van, ez a másodikon. Ide akarok menni, mert hetedikén, kérlek szépen, Halál Cilla turnéba leszünk. Figyeled? Opp, tessék, majd is vagyunk. Na, nézzek a kané, teljes idegbe. Igen, harmadik. Zárod az ajtót. Köszöntük szépen. Te itt vagyunk az Etele plázában, teljes fashionben. Nagyon jó, mert a lifteknél mindenki van írva. Tudod, hogy mit hol találol? Na most én itt voltam, ugye? Itt ez is nagyon jó, ez a szervizrész. Itt van az állateledeles, itt van ugye a Müller, Pepco, minden. Aztán itt a fashion. Zara, Zara Home. Na, fölértem a mozikodra, nézem anyukám a filmajánlót. Látod? Etele Cinema. Jó nézel ki. Na, de várjál most innen, most gyorsan lerongyolok, mert csak azt mondom, hogy itt lesz hetedikén, vagy lehet, hogy a prémiumnál, de valahol itt lesz, kérlek, szeretettel és a legnagyobb tisztelettel, ugye a Cilla turné. De most itt megyek vissza. Jingle bell, törő. De szép a dekor, anyukám. Nézd meg, minden megállít az Etele plázán. De most megnéztem, hogy a mozi részen, ugye, ahol a Cilla turné lesz, hogy mi történik ott. Halál jól néz ki. Ja, kézzed el. Na, hát ez hetedike. Ez kérlek szépen december 7-e. De kézzed el, hogy egy halál takeover videóban leszek, amikor itt fogok rongyolni az Etele plázába. Na, nézd meg, a fashion. Itt a Róka, Kis Róka, Fashion Stradivarius, Zara. Van itt egy nagyon jó Zara Home például, amit nagyon cipálok, érted? Ott ilyen pálcás illatosítókra szokott ráröpülni a öreg Cilla. Ezt majd meglátod. Tehát itt elképesztő jó üzletei vannak, meg hát ilyen pupos, látod? Ilyen előkelő. Látod?
és így dedikáltam. Azt mindjárt megmutatom neked, kérlek szeretettel, hogy hol. Te ide lenézel, csak akkor még nem volt karácsonyi dékor, és az öreg Cilla így dedikált. Megmutassam neked a VIP WC-t, anya, megkeresem. Itt van itt a VIP-s. Figyelj, gyere. Elviszlek téged egy jó VIP-re, WC-re. Figyeljed meg. Kérjük, várjon, várni vártunk. Azt kapol egy tikettet. A tikettet te ide bedugod. Érted? Private, nézzék, Ani WC. És hol a private WC-d van? Nézzel. Te elmondjátok, hogy nincs kitalálva. Van, aki erre nagyon kényes, úgyhogy én ezt maximálisan támogatom, érted? Nem akarsz ott 10 évig, külön akarsz, érted? Csalá, megbocsátasz, ugye, hogyha most egy nem avatlak bele a dolgokba. Idén olyan, mint egy hotelben lennék. Érted? Van private WC. Jó pofa vagy. Azt mondja, hogy itt van egy előkelő Tommy Hilfiger. Fú, de szerettem ezt. Igen, itt van egy Hugo Boss, egy Springfield. Egy Calvin Klein jeans, van itt minden, reszkessetek betörők, azt mondja, The Puffer, Calvin Klein, itt van egy retro jeans, egy Libri, jövünk tovább, jövünk, menetelünk, idegbe vagyunk teljesen. Ó, nézzük, Massimo Dutti, és itt van az Zara Home, látod? Kényelmesen tudsz, van a belvárosban is egy, de itt legalább kényelmesen leparkolsz, és így minden egybe van. Hát meg halál jó idő van. Ja, és akkor itt van, nézed? Itt van, kérlek, szépen ez a Picken Kloppenburg. Sííííí, puposan él. Van izé, van szapenjük. Látod? Várj csak, hogy ott egy gap üzlet, csak én, várj, rongyom, meg akarom mutatni a piacra. Na, én már karácsonyban vagyok, várjok. Itt lerongyolok a lépcsőn. Jövölte velem. Pillanatok alatt. És mutatom ezt a lenti részt. Egyébként ugyanezt a struktúrát én valahol Dubajban láttam egyszer. Úgy emlékszem, ahogy ugyanígy volt kialakítva. Tudod, hogy akkor lent a szerviz. Nézed meg. Itt is van fesző, nyugodjál le, anyukám. Mondom, ez egy fashion plaza, leginkább, basically. Figyelsz ide rám? Nézzek? És itt van, látod, jetes, fár, minden, amit el tudsz képzelni. Vodafone, Take-Home, Lottozó, teljes őrületben vagyunk. Jó, nézel ki anyukám!